És megvan a win. Sziasztok, én Teknős vagyok, és ebben a mai videóban kiszpinelem, hová menjek, és hogy milyen lootot használjak. Na vágjunk is bele. Na, ha itt is ünk a lootnál, vajon mit fogok kapni? Pisztolyt. Hát, nem szoktam használni, de meglássuk. Most kiszpinelem azt, hogy hová menjek. Oké, ide szoktam menni, szóval ez jó hely. Az baj, itt vannak. És még nincs pisztolyom. Jó, találtam is egy pisztolyt. Most már lefajtolhatom őket. Ezek botok. Addig a jó, ameddig botok. Na hát, újból itt vannak. Ez már nagy eséllyel nem bot. De meg lehet ölni. Na, megöltük ezt is. Ja, és ezt elfelejtettem mondani, hogy addig megy ez a kihívás, ameddig nem vinnek egyet, és mindig újat spinelünk, ha veszítek. Na hát, itt vannak előttem. Nagy eséllyel ez egy bot, de nem baj. Megöljük mindent. Meg is halt. Ó, még itt vannak. Bevük shieldezek. Aztán ledupla vézem. Ó, inkább ő engem. Ez egy jobb játékos lesz. És ketten is vannak. Hát, ezek se a legjobbak. De megoldom. Ó, bajba vagyok. Ó. Valami nem buildelt. Na szóval, spineljünk egy újat, hogy hova szálljak. Battlegroundba fogunk menni. És milyen lootot használjak? Hát ez az egyik legfosabb shotgun a játékba, de nem baj, megoldjuk. Na hát itt vannak. Jó, ezt megöltük. Az meg egy bot, szóval jó. De még jönnek. Sajnos. Muszáj egy kicsit elbújnom. Mivel félek egy kicsikét. A csávó nem megy el, akkor megvan. Nem, hagyjuk inkább. Nem kockáztatom a kihívást. Na, hát
Elkezdtek lőni, szóval nagy eséllyel le fogjuk levézni. Le fogom duplávézni, mivel látom, hogy ő van tojva. Hátba is lőnek sajnos. Sajnos nincs sok matim. És elmenekül a csávó. Másik még itt van. Valahol. Ja, itt van a... Ez egy bot, vagy én nem tudom. Na, hát. Itt egy csávó. Ez is megölöm, mivel... Ja, igen, ez menekült előbb el. Jó, megvan. Behílelünk. Pedig olyan jó lootja van. De sajnos nem vihetem el. Azt a csávót is megölöm, milyen látom, hogy ott van valaki. Aha, ez jobb. Biztos fajtolják ezzel? Lehet, hogy ezen fog múlni most a meccsem. És a kihívásom. Az! Na, és ameddig kempelek, hagyj mondjam el nektek, hogy ha bekövettek, lájkoltok és kommenteltek, az nagyon sokat segít nekem, szóval please. Hát, itt vannak ketten. Szóval... Jó, azt kapott 100-at. Azért kicsit félek, hogy meghalok. Jó, ez meghal. Talán. Jó van, elment, nem baj. Ugye nem. De sajnos elvitte a csökkenőt. Jó, ezt megvan. Még 4-en élünk. Talán meg lesz a kihívás. Az a baj, a csávó izzad, és nincs a legjobb shotim. Az szép. Jó, guys, enyém a height. Most már nem. Jó, 1v1 ezek a csávóval. Huszonnégy.
És megvan a win. Ha tetszett a videó, kövessetek be, nyomjátok be a lájkot, kommenteljetek.